Játékvezetői utánpótlás mentor program a kezdőbetűkből alkotott mozaik szóval Jump a neve annak a programnak, amelynek célja a tehetséges fiatal kézilabda játékvezető képzése, felkészítése. A megyei szövetség az elmúlt év őszén indította el a programot 16 és 20 év közötti kézilabdázók részvételével. A szakmai ismeretek elsajátítása mellett ingyenes nyelvoktatást is biztosítanak az érintettek számára, akik szombaton az alapfokú játékvezetői vizsgán adhattak számot tudásukról. Ennek az alkalomnak az apropóját a játékvezetői vizsga mellett az adja, hogy a tavaly ősszel indított, a megyei szövetségünk által indított játékvezetői programban résztvevők részére az eddigi teljesítményük elismerése miatt át tudnánk adni egy játékvezetői felszerelés szettet, ezzel is segítve és támogatva az ő jövőbeni játékvezetői tevékenységüket. Természetesen ez a program május végével, június elejével fog majd az első évben befejeződni, de úgy fog befejeződni, hogy egyben folytatódni is fog. A program lezárásakor értékelni fogják a mentorok, a mentoráltaknak a teljesítményét. A megyei szövetség elnöksége fogja majd eldönteni azt, hogy kik azok, akik tovább tudnak ebben a programban szerepelni, illetve lesznek majd új játékvezetők, többek között azok közül, akik most játékvezetői alapvizsgát tettek, akik a következő évben, a következő szezonban fognak majd bekapcsolódni a programba. Tesmájer Gábor, akit a Magyar Kézilabda Szövetség elmúlt hétvégi közgyűlésén beválasztottak a 3 fős felügyelőbizottságba, elmondta, hogy a frissen vizsgázott játékvezetők a második Szabolcs-kupa utánpótlás tornasorozat meccsén tovább fejlődhetnek majd. A májusi rendezvényen az elmúlt évhez hasonlóan 4 korosztályban közel 1000 játékos lép pályára a megye sportcsarnokaiban.